Egykori sportársai, barátai és tanítványai emlékeztek meg Rajz Attiláról november 16-án a kiskörösi jégpályánál. Az egykori válogatott jégkorongozó pontosan 7 éve hunyt el tragikus hirtelenséggel. A megemlékezésen sokan gyújtottak gyertyát Tilu emlékére, aki Szekeres Károlynak, a HC Kiskörös Spartak elnökének gyerekkori barátja volt. A családom része volt, tehát nem csak azért került ide, mert ismertem, hanem barátom volt. Ezzel mindig óckodtam, nagyon féltem, hogy lehet egy baráttal szigorú lenni, ha bár a munka, ugye azt mindig tudjuk, hogy az nem barátság kérdése, azért azt el kell végezni. Soha nem élt ezzel vissza. A 38-szoros jégkorong válogatott nem csak az ország, de kiskörös jégkorong sportjának is emblematikus figurája volt. Bár rövid ideig vett részt a kiskörösi sportéletben, máig tátongó űrt hagyott maga után. Szegény Tilo, amikor idejött hozzánk, és eljött egy edzésre, meglátogatta az edzést, akkor bejött az öltözőbe, és azt mondta nekem, hogy Szeki, ez nem C, ez Z. És mondtam neki, hogy rendben, csinálj belőle B-t. És ha bár kevés ideje volt erre, de nagyon sokat tett, hiszen hogy ő tudott gyerek lenni, tudott felnőtt lenni, és tudott edző is lenni, és mindkettőt, vagyis hármat úgy ötvözte, hogy a fegyelem megmaradt, a tisztelet, hiszen neki az alázat volt az alap oktatási elve. A Csíkszeredáról származó kiskörösi gyökerekkel rendelkező Rajz Attila bizonyítani szeretett volna. Azt akarta, hogy a kiskörösiek kiemelkedjenek a kispályás csapatok közül. Szó szerint azt szerettem volna, hogy megérje azt, amit most üzennék neki, hiszen a 14 és a 16-os korosztályunk az feljutott a B csoportból, tehát csoport elsőbséget nyert a 16-os, csoport második lett a 14-es, és ezáltal automatikusan kvalifikáltuk magunkat az elitbe. Úgyhogy most üzenem Tilu neked, hogy megyünk Fehérvárra, Vasashoz, meg az UT-hoz, szóval igazából, ha megérted volna, most büszke lennél ránk. Rajz Attilát mindenki szerette. A róla elnevezett jégpálya kapujánál az ő fotója fogadja a jégkokisokat, hogy a játékosok érezzék, még mindig jelen van és szurkol nekik.